Nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket itt a Maconkai Orosz László galériában, ezen a csodálatos tavaszi estén. Azt hiszem, talán ebben az évben ez az első igazi tavaszi est, és én azt hiszem, hogy Emőke a névnapjára egy csodálatos ajándékot hozott mindannyiunknak, hiszen ma az ő névnapja van, és hát nem mi adunk neki ajándékot, hanem ő ad nekünk, de azért egy picit szeretném őt kárpótolni, és ezt a csokot. A mai programban klasszikus zene, modern zene, vers és egy fergeteges záró számot fognak hallani, tehát egy nagyon szép estének nézzünk elébe. Én mindjárt akkor fel is konferálnám az első számot Hegedűs Valértól. Köszönöm szépen. Először is azt szeretném mondani, hogy gondolkodtam az úton, és eszemben van egy német mondás, Goethének egy mondata, de nem próbálkozom meg németül elmondani, mert elég nyelvtörő, de magyarul úgy hangzik, hogy te hasonlóvá válsz ahhoz a szellemiséghez, amit elsajátítasz. Amiben hiszel, amilyen a te hited és a te ideológiád, olyan a lényed is, és ahhoz válsz hasonlatossá, azzal válsz azonossá. Nos, ha megnézzük ezeket a képeket, akkor Emőkének ez a nagyszerű derűje, ez a tiszta energiákat sugárzó, kedves személyisége, azt hiszem visszaköszön a képekről. Visszaköszön a képekről, és úgy beszéltük meg, hogy valami pörgős, gyors dolgot fogok játszani az elején, de én mégis úgy gondoltam, hogy valahogy Chopinnek a visszafogott, bensőséges lírája, és mégis az abból áradó erő, az a hatalmas energia, az, ami leginkább hasonlatosá válik ehhez a munkássághoz, amit itt látunk a falakon. Úgyhogy következzék Chopinnek egy Cis-moll Nocturne című kis műve. Köszönöm a figyelmet előre.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim, nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit. Először is hadd köszönjem meg az önök nevében is a Szabó házaspárnak, hogy ismét lehetőséget biztosítottak arra, hogy a kerület kultúrát szerető rétegének egy része eljöjjön ide, és megint egy nagyszerű kiállítás nézhessenek. Megköszönjük szépen Annikónak és Gézának. Jól bírják a tapsot, igen. Emőkével beszéltünk a kiállítás megnyitó előtt, és mondta, hogy azt mondok, amit szeretnék. Úgyhogy azt fogom mondani, amit szeretnék. Nem mintha máskor mást mondanék, de legalább így már biztatást is érzek, hogy tényleg azt mondjam, ami a szívemen, az legyen a számon is. Én irigylem Emőkét egyébként, nem csak azért, mert fiatal, hanem ne tessék nevetni. Miért nem fiatal? De, na ugye. Nem csak azért, mert fiatal, hanem azért is, mert a képeiből az a végtelen nyugalom és szeretet árat, amiről Valér is beszélt már itt az előbb, és irigylem, hogy ilyen nyugodt, legalábbis a képei. Az elmondása alapján, legalábbis amit zeneszámként kért, az látszik, hogy pörgős zenét szeretett volna, tehát akkor ő pörgős is. Hogy ezt a kettőt hogy tudja összeegyeztetni, hogy pörgős és olyan szép festményekkel ajándékoz meg minket, olyan szép, nyugodt tájképekkel, virágokkal, és minden olyannal, ami megnyugtatja az embert. Talán nem fog megharagudni, hogyha elárulom, hogy nekem van tőle egy festményem. És amikor ránézek, akkor két dolog történik. Egyrészt nyugodt leszek, másrészt eszembe jut Emőke. Valószínűleg azért kaptam ezt, hogy eszembe jusson Emőke, de lehet, hogy azért, hogy megnyugodjak. Bármiért is ajándékozta ezt nekem annak idején, nagyon szépen köszönöm neki, nagyon jó szolgálatot tesz. Merem remélni, hogy nem csak nekem, hanem általam így a 16. kerületnek is, mert egy nyugodt polgármester az aranyat ér, szokták mondani. Én azt hiszem, hogy ez valóban valami lehet ebben. A kiállítás képeit nem én fogom önöknek elmondani, erre van nálam sokkal szakavatottabb ember a mai nap. Minden esetre annyit hadd mondjak el, hogy nagy öröm számomra, hogy lassan ez a terem is kicsi lesz mindannyiunk számára, akik szeretnek eljönni egy-egy ilyen rendezvényre, és nyilván ez Emőkének szól. A tavasznak nem annyira tartom valószínűleg, Emőkének inkább, bár a március 15-e előtti önkormányzati Kovács Attila galériában levő megnyitón is kicsi volt már az a tér. Most már ez a tér is kicsi, nem tudom, hogy legközelebb hol szervezzük az ilyen kiállítás megnyitókat, a színházba esetleg, vagy nem tudom, mert tényleg annyi műkedvelő, szerető és társasági ember van, hál' Istennek a 16. kerületben önök, akik így összejönnek, és egy jó kis beszélgetésre, egy jó estére, egy jó délutánra jól érzik magukat. Én azt kívánom önöknek, hogy nagyon sok ilyen helyre jöjjenek, nagyon sok olyan emberrel találkozzanak, akikkel jó egy kicsit beszélgetni, és élvezzék azt a festészetet, amit Tamakár Emőke biztosít számunkra. Emőke, köszönjük szépen. Köszönöm szépen. És most felkérem Zentai Mária művésztanárt, mesélje nekünk a képekről, Emőkét is, és nyissa meg a kiállítást. A Tököli úti iskolába kezdődött az ismerettségünk. Én a főiskoláról jöve vadszenvedéllyel kezdtem Sashalmon az esztétikai nevelést, és nem is tudtam, hogy az 5. osztályban egy jövendő művész és egy mecénás ül. És talán még Emőke maga se fogta fel, hogy milyen sors vár rá, bár a Teleki Blankába is vele akart már kiállítást szervezni, a művésztanára, rajztanára, mégis a művészeti neveléstől elkanyarodott a külkereskedelem felé, de hát ilyenek a gyakorlati életnek a követelményei. De azt hiszem hamar rájött, hogy nincs az a magas fizetés, ami kárpótolja az embert, hogyha nem azt a munkát végzi, amire tulajdonképpen rendeltetett, és véglegesen otthagyta a külkereskedelmet. A MÁV-nak a művészeti iskoláiba kiváló tanárok tanították,
Kirchmaier Károly, Kling György, Benedek György, és ő is folyton folyvást tanult és képezte magát, és közben beutazta a világot. Mindenütt festett, mindenütt kiállított, minden nagy gyűjteményben vannak képei, mindenütt különböző művészeti egyletek tagja lett, és itt is alapító tag egy csomó egyletbe, talán a legfontosabb közülük a kerületünk számára a MAT, a Mohácsi Regős Asztaltársaság, ahol önzetlenül segíti, kiállításhoz juttatja, és mindenképpen támogatja a kerületben élő többi alkotni szerető és kívánó embert. Díjakat nyert mindenütt. A Barangoló című első díjat nyert alkotása a Korvin Művészklubnak a kiállítás sorozatán, pályázatán itt van előttünk. És képei nagyon sok mindenről árulkodnak számunkra, tájképek és csendéletek. Ugye a csendélet az a kamarazenéje a festészetnek, de a tájképeit is ez a csend és ez az intimitás jellemzi, a líraiság. Ugye a finom színek nagyon ritkán fordul a dráma felé, a színeknek az összeütközése, a színeknek a harmóniába terelése okozza ezt az összecsapást. Kedveli a nagyon finom, halvány háttereket, amik messze viszik a tekintetet, játékosan húzza bele a vonalaknak a sötét ellentéteit, a finom pasztelszíneknek a foltjaiba, és fantasztikus kompozíciós egységeket alkot. Tulajdonképpen a látványszerűségnek ez az elbűvölő édessége, ami a képeit jellemzi, ez megtévesztő, hiszen nem csak a látvány van ezekbe, sokkal több van. És fel is idézték számomra egy svéd költőnek a verssorait. Ez a svéd valamikor a századfordulón Nobel-díjat is kapott, de annyi nyelvtörő mással hangzó van a nevébe, hogy arról inkább lemondok, de amit ír, az nagyon megtetszett nekem, és ez a boltíves csendélet, ez idézte fel végképp. Azt mondja, boltívek áttekinthetetlen lánca, egy arctalan angyal karjába zár, és úgy suttogja, örülj, hogy embernek születtél. Bensődben boltívek rengetege, bárhova fordulsz, ujjak sora nyílik, végestelen végig, örökkön örökké. És ilyenek ezek a képek is. Ha ránézünk, csak egy fa, egy asztal, üvegek, szék, fák, néhány levél. De hogyha tovább nézzük, kinyílnak a képek, és vezetnek tovább a kintről a benne, a pillanatból az örökségbe, a Krónoszból a Kairosba. Azért kérek mindenkit, hogy nagyon jól nézzék meg, és nagyon sokszor, és engedjék magukat vezetni. Neked meg gratulálok. Köszönjük szépen a megnyitó kedves szavait, és most következik Csépány Tamás, aki a modern zenét képviseli ma este.
Következzék Boros Zita, aki egy nagyon szép prózát hozott ide nekünk. Parancsolj! Móra Ferenc, möpöföbövő. Möpöföbövő. Határozottan harcias jelleme van ennek a szónak. Ha a Cooper regényben azt olvasom, hogy a nyúlfülű indiánok ezzel a csatakiáltással szedték le a skalpját a varjúláb indiánoknak, minden kétség nélkül elhiszem. Legfeljebb keresztülugrom olvasás közben a barbár szót, mint például a csincsegúkot, amit már 35 esztendeje nem tudok hogy kiejteni. Nem valók ezek a szavak, csak az indián nyelvnek. Magunk forma embereknek a szeme is kitörik beléjük. Nos, abban a szerencsében részesültem, hogy a fülemen keresztül borzongatott meg az indián harci riadó. Pedig nem éltem az életbiztosítási kötvényemnek azzal az igazán megbecsülni való engedményével, hogy a 10 000 koronám kockázata nélkül is fölkerestem az indián territóriumokat. Nem, engem a ligetben ért a szerencse, azon a lucskos padon, amelynek a birtokán egy aviatikus fele barátommal osztoztam. Tudnélik, egy levegőből élő csavargóval. Még ez a cserzett szívű embertársam is összerezzent, mikor fülüntötte a rettenetes szó. Möpöföbövő, möpöföbövő! Az indiánusok pöttöm kis legények voltak, szám szerint 5-en sem téve egy férfikort. Tomhavak helyett összeszíjazott könyvcsomót lóbáltak a kezükben, s azzal hajszolták 4-en az 5-et. Möpöföbövő, möpöföbövő! Csapzott hajukat, villogó szemüket, kipirosodott arcukat, ahogy láttam, nevetett örömében a szívem. Virágok, csillagok, hajnalok, minden szépsége benne van a játszó gyerekekben. Hanem a csatakiáltásuk nagyon bántotta a történeti érzékemet. Maradi ember vagyok, tetszik tudni, és fanatikus az ősi erénynek. Odaintettem a leglogobbok szemű kis süvölvényt, és megkérdeztem, hogy hívják. Kanizsai János, mondta a gyerek. Látod, fiam? Oktattam korszerű pedagógiai tapintattal. Őseid ördögi húj-húj kiáltással kergették pokorba az ellenséget. Miért nem magyarul ordítoztok ti is, mikor csatát játszotok? A történeti előadás alatt a gyerek nagy érdeklődéssel szopogatta az ujját, aztán rám öltötte a nyelvét, és szaladt a többi után. Möpöföbövő, möpöföbövő! Kezdtem sejteni, hogy ezek alig, hanem autót játszanak. Hogy biztosat tudjak, szakítottam a modern iskolával, és az ősi metódushoz folyamodtam. Úgy tettem, mint Nagy Sándor a masszagétákkal. Persze nem aranyat, hanem a zsebemben felejtődött mozicukorkát szórtam kis masszagétáim elé a fövenyre. Arra megálltak, mint csirkök a kukoricára, és engedték kivallatni magukat. Mi az a möpöföbövő? Hát az ajakhangok, bácsi. Ajakhangok? Igen. Möpöföbövő. Hát ezek ajakhangok. Igen, mert az alsó és a felsőek együttműködésével képeztetnek. Vannak ezen kívül még foghangok, ínyhangok, torokhangok és gégehangok. De rég gyerek vagy, Kanizsai János, vágtam eléje a hangtan titkainak. De azért szebb játékot is játszhatnátok ennél. De bácsi, ez nem játék, magyarázta a gyerek. Tanítjuk a Sanyit, mert ő nem tudja az ajakhangokat, és a tanár úr szamárfület csinált neki krétával. Azzal rohantak tovább, és a könyvek sarkával folytatták egymás hátán a gyakorlati tanítást. Én pedig nem haragszom a tanár úrra, és nem keresek krétát, hanem a kultuszminiszter urat kérdem, hogy fel tudná sorolni hirtelenében az ajakhangokat és az ínyhangokat. Mert én nem tudnám. És azt hiszem, a nyájas olvasók, akik többé-kevésbé tudnak már egyes-mást az életből, ezt szintén nem tudják. Hát miért kelljen akkor tudni Jankónak, Sanyinak és Palinak? Akiknek igazság szerint abból kéne állni az egész tudományuknak, hogy piros legyen az orcájuk, és gömbölyű a karjuk, és jól fújtasson kis tüdejük, és nyílt legyen az eszecskéjük, és vidámak az álmaik.
mondani, hogy az alma nem esik messze a fájától, és általában, ha tehetséges valamelyik szülő, akkor a gyereke valamiben követi, az a legnagyobb öröm, mikor ugyanabban a művészeti ágban. Most szintén egy ilyen kis alma következik, Csépány Bianka, aki Csépány Tamásnak a kislánya, és egy nagyon szép dalt fog nekünk énekelni. szépen! Kezüket csókolom! Jó estét kívánok! Már Éva mama rég megmondta benn a paradicsomba, csak csókoljál rá, hogyha drágák szíved valami nyomja. Éppen ezért a nők elől ne retirálj, szerelemben tudd meg, ez a hármas szabály. Van, aki bevallja, van, aki tagadja, de az is akarja, sőt. Apám is azt mondta, jó a csók havonta, de legjobb naponta, sőt. Én is ezt csinálom 10 éve, maga is rájön még az ízére, arra, hogy van, aki bevallja, van, aki tagadja, de az is akarja, sőt. A gondok rágnak, incs egy lánnak már, és ragyog a képed, egy cuppantás édes folytás már, és kinyog a térded, egy kis festő kell még hozzá a javából, s te is velem fújod, hogyha nem vagy fából. Van, aki bevallja, van, aki tagadja, de az is akarja, sőt. De az is akarja, sőt. De az is akarja, sőt. Köszönöm szépen. Mindig gondot okoz, hogy mit énekeljek itt, mert már olyan sokszor voltam itt. Hát ez azért van, mert ide körülbelül 100 méterre lakom. És amúgy is mindig vendégként itt szoktam lenni minden kiállításon, meg hát az Emőkével és a többi festőművészekkel való régi barátságom miatt gyakran megfordulok itt. Egy hölgyet szeretnénk itt ünnepelni, Tóth Edith tanárnő. Hol van?
itt van, Isten éltesse sokáig, szeretettel köszöntjük, és fogadjon szeretettel tőlünk egy csokrot, hogyha nem is virágban, de dalban. Jó? Kócos kis cigánylány, merre jársz? Gyere, mondd el, mi vár én rám. Nézz a tenyerembe, jósolj, mi van benne. Beszélj, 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 ne sajnálj, kérlek. Nézz a két szemembe, cigánylány, ugye látod, mi vár én rám? Mondj el mindent szépen, beszélj nyíltan vélem, tudom én is, ő már messze jár. Én gratulálok, sok jót kívánok, magamnak elsősorban, hogy megszerettél. Sok gratulálok, szélülten állok, mióta megtudtam, hogy szíved az enyém. Én gratulálok, sok jót kívánok, magamnak elsősorban, hogy megszerettél. Sok gratulálok, szélülten állok, mióta megtudtam, hogy szíved az enyém. Csak gratulálok én, hogy szíved az enyém. Tehát következzen egy olyan dal, ami arról szól, hogy van egy fiatalember, egy magyar srác, aki elmegy nyaralni. De nem a Balatonhoz, hanem Olaszországba a tengerpartra. És ott meglát egy szép olasz lányt, beleszeret, a többit el fogom énekelni. A dal címe Bella Italia, szép Olaszország. Bella Italia. Mintha tegnap történt volna, úgy tűnik nekem, egy tengerparti séta közben jött a végzetem. Mint egy angyal derült égből, úgy toppant elém, megláttam, s rögtön megszerettem én. Kéz a kézben jártunk, s mindig csókra állt a szám, de két szerelmes együtt néha rettentő falán. Spagetti, makaroni, tortellini, cannelloni, s a csókok íze váltott rám. Signorina, nincs a földön ennél kedvesebb vidék, Bella Italia. Signorina, lent a tenger, fenn az ég, oly tiszta kék, Bella Italia. Signorina, hadd kiáltson boldogságom szemre szél, úgy imádlak én. Mamma mia, signorina, mindez oly bellissima, Bella Italia. Mamma mia, signorina, az lesz majd bellissima, Bella Italia. Bella, bella, bella Italia. Még egyszer nagyon szépen köszönöm a kedves tapsot, és Isten éltesse sokáig Emőke nap alkalmából is Takár Emőkét. Egyébként, de dalban is kapott egy kis piros tulipánt. És búcsúzóul akkor következzen az a dal, amely a közlekedési dolgozók szakszervezetének a himnusza. Tamáskám, indítsd!
azt hittem meghalok, jaj, úgy fáj. Kerestem szüntelen, vajon hol lelhetem őt? Hova az ördögbe dugtátok már megint? Kicsike állomás, ő az egy villanás jegyet vált. Vissza se nézett, eltűnt a szemem elől. Hát akkor énekeljük együtt. Ajjaj, fekete vonat, Ez az csak bátrabban. elvitted a páromat. Oldalt se lazsány. Ennyit ér a szerelem, Be vannak rekedve. porig ég, csak a füstje marad. Ajjaj, fekete vonat, Nagyon szép hangjuk van. elvitted a páromat. Mindig együtt fogunk énekelni. Ennyit ér a szerelem, Tévében is. porig ég, csak a füstje marad. Ajjaj, fekete vonat, elvitted a páromat. Jön majd újabb szerelem, de a nóta a régi marad. De a nóta a régi marad. Dobjál rám egy lapáttal. De a nóta a régi marad. Hát az estnek a könnyebbik részén túl vagyunk. Fantasztikus műsort kaptunk kicsiktől, nagyoktól. Köszönjük szépen a szereplőknek. És azért ne feledkezzünk el azért a ma est főszereplőjéről, Takár Emőkéről. Végül is róla szól ez az egész est. Kérlek, gyere és mondj egy pár keresetlen szót a vendégeknek. Én kisebb vagyok. Nagyon szépen köszönöm, hogy ennyien elfáradtak, eljöttetek ide, nagyon nagy örömmel tölt el, és szeretném megköszönni a Nikóéknak ezt a csodálatos lehetőséget, mecénásai a művészeknek, és tényleg ez rengeteget jelent számunkra. És ezt természetesen egy olyan kis ajándékkal szeretném megköszönni, amit én csináltam. Díszhelyet fogunk keresni, találni a gyűjteményünkbe. És szeretettel meginvitálom önöket, titeket egy kocintásra oda az asztalhoz, és mindenki érezze jó magát, nézzék meg a képeket, és én nagyon szeretném, hogyha abba a piros vendégkönyvbe is írnátok véleményt, bármit, mindent elviselek, és jó szórakozást kívánok!